veszek részt. Az első megállónk Dunatár kastélya lesz. Dunatár kastély egy skóciai középkori erőd, amely a festői sziklatetőn az északi tengerre néz. A mai túrán 8-an veszünk részt, egy 16 fős kis busszal utazunk. Dunatár története egészen az 5. századig nyúlik vissza, de majd, ha megérkeztünk, akkor mesélek egy kicsit a történetéről. Úgy tartják, hogy Szent Niniana a 400-as évek végén érkezett Dunatárra, a pikteket keresztény hitre térítette, és kápolnát alapított itt. A piktek a kora középkorban Nagy-Britanniában a Forscride földszorostól északra élő népcsoport volt. A vár legkorábbi írásos említése annak 681-es ostromáról készült. 900-ban a kastély a vikingek támadásainak áldozata lett. Csata kezdődött a dán vikingek és II. Donald király között. A király meghalt ebben a csatában, és a vikingek lerombolták a Dunatár kastélyt. Az első nagy csata az angolok és a skótok között 934-re nyúlik vissza, amikor a Brit-szigetek két nagyhatalmi blokkra szakadt. A wessexi Atelsztán király tengeri és szárazföldi úton támadta meg Skóciát északon, egészen Dunatárig. Skócia akkori királya, II. Konstantin egy hónapig dacolt az ostrommal, és a kastélyban maradt. 1276-ban Andrews püspöke, William Wishart kőtemplomot épített azon a helyen, ahol az eredeti Szent Niniana kápolna áll. Ez az új kőtemplom jelenleg a Dunatár kastély legrégebbi része. 1336-ban Roslin 8. bárója, William Sinclair, 3. Edward angol király parancsára ácsokkal, kőművesekkel, lovakkal és 160 katonával, 8 hajóval vitorlázott a részben lerombolt Dunatár kastélyba. A király újjá akarta építeni a kastélyt, hogy az északi hadjárata utánpótlási bázisaként használhassa. Ezek az erőfeszítések azonban hiába valónak bizonyultak. Sir Andrew Murray, a skót régens csapatot vezetett a kastélyhoz, és ismét megsemmisítette a kastély védelmét. Az 1300-as évek végén a 4. Earl Marischal, Sir William Keith építette a sziklatetőt körülvevő falat és a ma is álló toronyházat, amelyet várként ismernek. Két későbbi incidens biztosította, hogy Dunatár helye a történelemben egyszerre legyen híres és hírhedt. 1652-re már csak a Dunatár kastély volt az egyetlen hely Skóciában, amelyet Cromwell csapatai még nem vettek be. A parlamenti erők mindenképpen el akarták foglalni a kastélyt, mert itt őrizték a skót koronaékszereket és II. Károly személyes iratait. Ám amikor a kastély 8 hónap ostrom után megadta magát, Cromwell emberei nem találták az ékszereket, mert azokat a közeli Kinefi régi templom padlója alá rejtettek el egészen a monarchia helyreállításáig. Dunatár legsötétebb pillanata 1685 májusában következett be, amikor 167 foglyot, 122 férfi és 45 nőt zártak be az egyik épület alatt. Néhányan éhen és betegségekben haltak meg, míg másokat megöltek, miután megpróbáltak megszökni. A túlélőket rabszolgaként a kolóniákra szállították. A kastélynak két bejárata van, a főkapu és az álkapu. Az első vagy a főkapu jól védett, és egy sziklahasadékon található, bármely támadót, aki a kapun keresztül próbált volna behatolni a várba, védők fogadták volna. A második vagy a hátsó kapu egy sziklás öblön keresztül érhető el. Ez az öböl egy tengeri barlang nyílása, amely a Dunatár szikláktól északra található. Ebből a barlangból meredek út vezet a szikla tetejére, ahol a poszterkapu látható. A kastélyban összesen 11 épület található, amelynek mindegyike a 13. és a 17. század között épült. A legdominánsabb, távolról is megtekinthető épület
A 14. században épült toronyház vagy a torony még mindig nyilvánvaló sérüléseket mutat a Cromwell által elkövetett ágyúbombázás után. A kastély eléréséhez 200 lépcsőfokot kell megmászni. A Royal Decide egy hangulatos hegyekkel, magas sziklákkal, hömpölygő folyókkal, lápokkal és erdőkkel fedett terület a Braemar és Banchory közötti régióban. A Decide kiváló lehetőségeket kínál a szabadtéri tevékenységekhez, mint például a gyaloglás, a kerékpározás és a vadmegfigyelés. A Faughvízesés a Dee folyó lenyűgöző szép szakasza Banchory falu közelében, amely a Decide régió legnagyobb faluja. A gyalogos hídról jól látható, ahogy a Dee folyó lefolyik a sziklákon, és a lazacok szaporodási időszakában megfigyelhető, hogy a lazacok ugrálnak felfelé a folyón, hogy elérjék az ívási területet. A Faughvízesés hídja mellett egy öreg tollház áll, ahol régen az épület ablakai az út mindkét felére néztek, hogy a díjbeszedő figyelhesse a mindkét irányból érkező utazókat. Skóciában általános volt, hogy útdíjat kellett fizetni. A buszunk a Dinnet falu szélén található Mere of Dinnet nemzeti természetvédelmi területen halad át, amely táblákkal ellátott sétákat kínál a gyönyörű Decide erdőben és a tavirózsákkal borított Loch Kinnaird körül. Braemar a Highland Gatheringről híres. A skót felföldi játékok nagyszerű látvány, és a Braemarban 1832 óta megrendezett játékok állítólag Skócia egyik legjobbja,
amelyen a királyi család is minden évben részt vesz. A falu közelében áll a Braemar kastély, amely egy 17. századi színes múltú kastély. Mar grófja építette 1628-ban vadászházként, erdőként, helyőrségként és családi házként is működött. Az 1800-as években épült Five Arms Victoria királynő egykori vadászháza ma nem csak egy luxusszálloda, hanem Braemar népszerű nevezetessége. Lenyűgöző számú műalkotásának, taxidermiáinak és régiségnek ad otthont, köztük Pablo Picasso festményének, Robert Burns chimneypiece-nek és még sok másnak. Ebben a szállodában néhány bár és étterem is található a nem rezidensek számára. A Flying Stag nyilvános bár nagyon népszerű a helyiek és a látogatók körében. A faluban található egy faház, a Great North of Scotland Railway épülete, amely soha nem szolgált vasútállomásként. Korábban a Great North of Scotland Railway egykori busztelephelye volt. A vasúttársaság a 20. század elejétől buszjáratot üzemeltet Braemar és Ballater között. Ennek az épületnek a hátsó része volt a buszgarázs, az előső része pedig a váróterem és a jegypénztár. Cairngorms Nemzeti Parkban található az Egyesült Királyság 6 legmagasabb hegye közül 5.
Az ősi erdőkben találkozhatunk vörösmókusokkal, gímszarvasokkal és vadmacskákkal is. A Nemzeti Park 6 szeszfőzdének is otthont ad. A mai túránk a végéhez ért, már csak Aberdeenben fogunk megállni, de ha tetszett a videó, iratkozz fel a csatornámra, és tarts velem legközelebb is.